Na hát a reggelinkre találtunk egy nagyon fasz a helyet. Tegnap, ahogy indultunk erre a kajaktúrára, itt vártunk, mielőtt elindultunk volna. És ez egy ilyen kis helyi kifőzde. Ilyen helyeken lehet a legjobbakat enni. Roti nevű ételt eszünk. Ez egy nagyon népszerű étel itt Dél-Kelet-Ázsiában. Népszerű reggeli étel. Ez egy fajta palacsinta. És akkor ebből van mindenféle. Van sós roti, édes roti, banános roti, tojásos roti. Hát most mi, amit kipróbálunk, az egy ilyen tojásos roti, sós, tehát nem édes, hanem sós, csirkével. Meglátjuk, hogy mi lesz még benne. Megkaptuk. Hát ez egy ilyen csirkés roti, végül ezt választottuk, és akkor ehhez még majd elméletileg fog jönni tojás. Ez sima palacsinta tészta egy kis csirkével. Tehát volt két ilyen csirkés roti, két tea, 500 forint volt fejenként. Látjuk itt folyamatosan ezt a kis apró szigetet ott szembe, ez kb. Olyan 2 kilométer. Most úgy gondoltam, átmegyek kajakkal, megnézem. Hát csak azért is, mert hogyha az ott tök jó hely lenne, akkor még akár oda át tudnánk menni mondjuk egy napra is, vagy mondjuk úgy, hogy délelőtt áthitetjük magunkat, mondjuk egy motoros hajóval, délután meg visszahozhatjuk magunkat. Az tök jól néz ki, és ahogy néztem Google Mapen, tök jó partja is van, úgyhogy már viszik is a kajakomat a vízre, és indulok. Hát haladgatok, körülbelül most vagyok félúton, itt már azért nagyobbak a hullámok, itt kint a nyíltabb óceáni részen, de még kezelhető. Mindjárt partot fogok. Hát majdnem el is fáradtam. Valószínű, hogy majd átjövünk. Elég nagy itt a hely, ahol tudunk úgy lenni majd, hogy ne nagyon zavarjanak. Sőt, hát akkor igazából már a grillezős cuccot is hozhatjuk, és akkor egy ebédet itt össze is lökhetünk. Majd látjuk, nem tűnik ez rossznak. 1000 forint volt egy órára, de hát se a kormány nem működik semmi, szóval egy nagy kalapszar az egész, de hát végül is idehozott. Na, el is indulok visszafelé. Az a kis kajak volt ez, így jön belőle a víz itt a parton. Fel is tűnt, hogy ott az óceán közepén, a két sziget között, hogy úgy, nem tudom, hogy úgy meg van ülve a hátulja. Mert konkrétan ez a rész, ott az teljesen víz alatt volt. Még jó, hogy visszaértem. Amit most itt láthatunk, az egy rizsföld. Bejöttünk ide motorral, hogy minél jobban be tudjunk menni, minél mélyebbre a rizsföldekre, és akkor majd mondok pár szót a rizs termelésről. A rizset azt olyan területeken termesztik, ahol folyamatos csapadék van, és bő csapadék ellátás van, és meleg. Tehát tipikusan a trópusi területeken, úgy, hogy elárasztják azt a területet, ahová akarják telepíteni, és a palántákat, vagy magoncokat ebbe az iszapos területbe ültetik be, és itt kezd el nőni maga a növény, és a tetején, mint a búzának a kalász, a felső részén lesz a termés, lesz a rizs. Amikor a rizs már barna és érett, akkor szedik le, akkor gyűjtik össze. Itt lehet látni, hogy itt ezen a részen, itt víz van, tehát ez egy élő és egy zöld termőterület, majd megpróbálok közelebb menni, és akkor megnézzük a kalászt. Szóval bejöttünk a rizsföldre, hogy megnézzük, mert még én sem láttam élőben ilyet. Szóval így néz ki a rizs, és így néz ki a rizs szárnak a teteje, amin a termés van. Hát ezt azért ebből azért ne lókiszedni, az biztos. De ott vannak benne a rizsszámok, ezekből lesz a rizs. Ez már fehér. Itt látjátok a marhákat, akiket kihajtanak így a rizsföldekre. Valószínű, hogy az azért,
azokat a területeket, ahol már learatták a rizs, azokra a területekre beengedik a marhákat, hogy egyszerűen legeljék le. És akkor az ugye két vegyet ütnek egy csapásra, a marha is jól lakik, meg nem nekik kell lekaszálni a szárakat. A rizs az ültetéstől számítva olyan 3-4 hónap alatt érik meg, tehát addig lesz belőle fogyasztható termés, és ezeket a szálakat és ezeket a területeket utána újra telepítik. Tehát újra ültetik az egész földet, és akkor 3-4 hónap, mire le tudják megint aratni. Hát az eddigi legjobb árérték arányú éttermünk. Kör is, csirke, rák vagy marha, lehet választani, hogy mi, rizssel, 700 forint. Szóval itt vagyunk a piacon. Hát itt voltunk már többféle piacon, és úgy nagyjából tisztában vagyok az árakkal. Szóval amit majd összefoglalóban el is fogok mondani, hogy Thaiföld már nem olyan, mint régen. Az itt ezen a piacon is most beigazolódott, volt egy nagyon negatív élményünk, mégpedig ott szembe a halas részlegen. Szóval itt a halasnál egyértelműen át akarják veszni a turistákat, ugyanis olyan árat számolnak fel, ami többszöröse a helyiek által kifizetendő árnak. Tehát például ott van a tintahal, itt van szemben a tintahal. A tintahal ott általában, hát ez egy ilyen félkilós tintahal, van itt egyébként neki minden. Szóval a félkilós tintahalnak általában az ára, amennyien meg szoktuk venni mondjuk normális helyen, az olyan hát 5-600 forint, tehát olyan 50-60 baht. Na most ez a vénasszony fél kiló volt, tehát rátette a mérlegre, fél kiló volt a tintahal, és 280 batot akart kérni érte, tehát körülbelül a 6-szorosát akarta elkérni. Már máshol is láttam, ahol olyan gép van, ami nem ez a klasszikus analóg mérleg, hanem a digitális gép, amire tudjátok, ráteszik a zöldséget, vagy bármit, amit súlyra adnak, és akkor az már fel is szorozza neki a termék árával, és a jobb alsó sarokban láttam, hogy mennyi volt kiírva. Ez egy zöldséges volt konkrétan, és ki volt írva mondjuk, mit tudom én, 50 baht, és simán nekünk már 80-at ütött a számológépbe, tegyük hozzá, tehát nem pénztárgépbe, számológépbe, mert az a biztos, szóval nekünk már 30-40%-kal magasabb árat ütött be, mint a helyieknek. Szóval ez azért tartom gusztustalannak, mert például mondjuk a 7-Elevenben, ami egy ilyen, hát ilyen ázsiai nagy hálózat, ilyen kiskerbolt, élelmiszertől kezdve van ott minden szírszal. Szóval a 7-Elevenben ki is van írva, hogy például ha kártyával fizetsz, akkor 5%-kal többbe kerül minden. Ez egy korrekt dolog, mert el tudod dönteni, te döntöd el, hogy akarsz kártyával fizetni 5%-kal drágábban, vagy cash-sel fizetsz. Na és ez itt a piacon, meg ezeken a helyeken nincs meg. Tehát itt súnyi módon át akarják a turistát, simán 30-40%-kal többet számolnak fel, sőt ez a halas, mondom, ez 5-szörös ára akart felszámolni nekünk a kalamárit, a tintahalat, ez egyértelműen át akart minket bat. És ezért is mondom azt, hogy Thaiföld már nem olyan, mint régen, mert régen ez még nem volt jellemző. Egyébként még mindig megvan az, hogy kedvesek az emberek, meg mosolyognak a legtöbb helyen, de sajnos, hogy már egyre jobban jellemző az ilyen jellegű lehúzás is. Indulunk akkor át oda arra a szigetre, ott, mutatom. Oda. Meg is jött az emberünk, és akkor ő fog minket áttaxizni oda. Meg ott leszünk ma úgy egész nap, a délután jövünk majd vissza. Ez a terv. Hát nyilván lesz ott akkor már grillezés, és itt a cuccunk egyébként, nézzétek meg. Fel vagyunk szerelve mindennel. Itt a barbecue cucc. Ilyen takarók, meg ilyen videós cuccok, meg egyéb szírszarok. A hűtőszekrényünk. Muníció. Benne minden muníció, ital főleg, ugye, megfelelő mennyiségben. Úgyhogy hát, go! 3 o'clock. Na hát meg is érkeztünk akkor a kis lakatlan szigetre. Ugye ez Koh Nok nevű sziget. Ez Koh Yao Noi-tól, ami hát ott van szemben tulajdonképpen,
Szóval attól egy légvonalban egy 2-3 kilométer, ez egy kis lakatlan sziget, kicsi, tehát egy körülbelül egy ilyen 70-80 méter, 80 méteres kis sziget, illetve van mellette egy másik kis apró sziget. Hát amit tudunk azért itt felfedezünk. Látszik, hogy ide jönnek hajók, mert van itt ilyen kis welcome tábla, Konok Villa 5, hát az ugye itt nincs, de egy ilyen viewpointnak az van, és az erre mutat, tehát lehet, hogy itt fel fogunk tudni menni, majd meglátjuk a dombtetőre is. Itt van egy kis ösvény, itt fogjuk kialakítani ott lent a bázisunkat. Mutatom, hogy állunk. Hát berendezkedtünk, így nézzük most ki. Hát egy-két emberke jön, de teljesen kezelhető. Tulajdonképpen ez a kis dzsungelsarok, egyébként itt van a feljáró majd a kilátóhoz. Ez itt tulajdonképpen a miénk. Tűzifát azt már összeszedtem, de még korai, még nem kezdjük el. Kis whisky-kóla kombináció már be van keverve, egy mangó, illetve ami készül még itt. Lesz még zöldségsütve, meg a húst elkezdtük bepácolni. Ez egy ilyen kis pasza fokhagymás, meg mustár, meg tudom én mik vannak még ezen rajta. Miközben ülögetünk itt a parton, mit hoz ki a dagály? Ez egy medúza. Egy doboz medúza, és erősen csíp. Hát az alja azt mondja, hogy nem menjünk itt a vízbe. Hát mi fogunk. Elméletileg most tetőzik a dagály. Hát majdnem elért minket a víz. Azért egy-két hullám már oldosta a törölközőnek a végét, de most már azért se rakjuk át, nem húzzuk feljebb. Szóval ennyire benépesült a part. De hogy itt, hát igazából az a kis nyugis délelőtti kis partocska, ami volt, annak már lőttek. Itt van egyébként a meduza, amit láttunk korábban. Délután is lett szépen, vissza is indulunk. Hát még majd, hogy nem kevés volt ide az idő. Hát oda a tetőre végül nem jutottunk fel, mert hát tangapapucsban nem lett volna faszaholt rég a kötél hágcsókon keresztül, vagy kötélhágcsókkal felmenni azon a meredek szaron, úgyhogy az sajnos kimaradt, de jó volt nagyon. Ahhoz képest mondjuk a végére már sok ember lett, de mindegy, megérte. És megérkeztünk Halivédbe. Tájföldön legális a marihuána fogyasztás, birtoklás is, és lehet, hogy a termesztés is. Szóval hát több mint valószínű, hogy ez egy farm. Ez egy marihuána ültetvény, ugye benézünk. Meg is találtuk az ültetvényeket. Hát itt történik a csoda. Itt fejlődnek a kis kanabisz szárak. Fú, van egy illata azért. Hát otthon kicsit másképpen festik az utcára a jeleket. Very nice! De itt is mosolyognak, nem az van, hogy is integetnek. Tehát nem az van, hogy másszál már odébb a kurnyát, hanem tökre integet, csak jelzi, hogy ő jön, hogy ne lépjek ki elé. Na visszatérve, szóval ez egy művész is.
ez az aszfalt dekor. És ezzel a tájföldi tartózkodásunk is végéhez közelik, 2 napunk van még itt, és akkor vége. Igazából egy ilyen kis naplementés, kis beach helyre jöttünk el. Akkor egy ilyen kis összegzés Tájföldről. Mi az, ami tetszett, mi az, ami nem tetszett, meg egyáltalán mi a tapasztalat. Szóval mondtam már nektek talán korábban is, hogy Tájföld már nem olyan, mint régen, nagyon nem. Körülbelül egy ilyen 25-30%-kal drágább már, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt volt. És ami nem tetszett, hogy le akarják húzni a turistákat. És nagyon sok helyen sunyi módon sajnos. Az eseteknek a nagy részében nem ezt tapasztaljuk még, tehát például az emberek azok tökre mosolygósak, azok nagyon jó szándékúak, tényleg azt nézik, vagy azt lesik, hogy ide tudnak segíteni, tehát ezzel nincsen gond, inkább azt mondom, hogy a kereskedők, illetve azok a rezortok, ahol már elkezdett a pénz dominálni, na azok a helyek azok már elkezdtek ilyen lehúzósá válni, és ez nem volt annyira szimpatikus, aki azt keresi, hogy majd itt ilyen 200-300 forintokért meg fog kajálni, azt felejts el, ez már nem olyan, talán Bali lesz még olyan, ahol még az árak nem szálltak el annyira, de Tájföld már nem, és vélhetően az elkövetkezendő időszakban sem fog megváltozni, illetve várható, hogy az elkövetkezendő években még drágább lesz itt minden, és valószínűleg talán még több ember is lesz. Tehát láttátok már a Phuketi videót, amikor csináltam, hogy az már én úgy érzem, hogy élhetetlen mennyiségű ember, inkább a vidéki részeket lehet még találni, szigeteken olyan helyeket, ahol még nincsen annyi ember, és ahol talán még élhetőbb a környezet. Tehát, hogyha valaki Tájföldet választja, mondjuk a nyugdíjas éveire, hogy itt éljen, akkor inkább már csak a vidéki részeket, vagy a vidéki tengerpartokat válassza, mert az ilyen Bangkok környéke, Pattaja, meg most már Phuket is szerintem élhetetlen. Kíváncsian várjuk, hogy milyen lesz ezek után majd Malajzia, Langkawi, illetve Bali, meg Gili. Azok már teljesen más régióban vannak. Hát Malajzia még annyira nem, illetve Langkawi annyira még nem, de kíváncsi leszek, hogy milyen különbségek lesznek. Árakkal kapcsolatban mi az, amire számítani lehet? Mennyiből jöttünk ki? Hát azt mondhatom, hogy körülbelül, ugye ha Vietnámhoz hasonlítjuk, mert Vietnám volt az első országunk, körülbelül azzal a 25-30%-kal drágább itt az élet, mint mondjuk Vietnámban, és ez mindenre vonatkozik. Tehát vonatkozik az étteremtől kezdve az alapanyag, a hal, a tengeri herkentyünk és minden, szállás is. Tehát körülbelül azt lehet mondani, hogy a szállásunk az olyan 4-5 ezer forint volt fejenként, az még nem is nevezhető olyan húzósnak, mondjuk abban nem volt most itt reggeli például, meg klíma, de jó volt, mert jó nagy terasza volt, meg függőágy, tehát kompenzálta a terasz, mondjuk az, hogy árértékarányban hasonló volt, mint az előzőek, viszont a maga az élet az egy 25-30%-kal drágább volt, mint Vietnámban, ami azt jelenti, hogy mondjuk naponta egy olyan 5-6 ezer forint fejenként a napi költségünk per főre, de ebben van minden, tehát ebben ugyanúgy, mint ahogy mondjuk Vietnámban van a gyümölcsfogyasztástól kezdve egy főétel, étkezés, reggeli, kávé, ilyesmi, tehát ez minden benne van, és körülbelül erre a nagyságrendre lehet most itt számítani. Én ezelőtt körülbelül 5 éve jártam Tájföldön, akkor egy picit még olcsóbbak voltak az árak, tehát körülbelül 5 év alatt egy olyan 10%-ot drágult Tájföld. Maga a tengerpart, tehát ahol mi voltunk, ez a Kojaójai, Phuket és környéke, ezek a részek, ezek hát szépek, tehát trópusi környezet, magát a növényzetre vonatkozóan. Viszont az óceánpart az nem olyan szép, és a víz sem. Aztán mondtam korábban is, hogy beszéltem róla korábban is, hogy valami miatt Tájföldön egy kicsit zöldesebb a víz, tehát nem az az igazi, nagyon tiszta türkiszkék víz van, hanem inkább ilyen zöldes, és nem is tiszta. Tehát inkább ilyen kicsit ilyen koszosabb, ilyen iszaposabb. Ez azért van, mert általában iszapos az ajzat, és ugye a hullámzás, az árapály tevékenység az felkavarja a vizet, és emiatt ilyen iszapos. Azért vannak nagy részt
ezeken a szigeteken, ezeken a részeken, meg úgy Tájföldön is nagyon sok helyen például mangrove mezők, mangrove erdők, ugye az iszapos az alzatot kedveli és abban él meg. Szóval nagyon kevés volt az a part, ahol igazából olyan jó tudtunk volna strandolni. Hát nem fehér homok, igen, fehér és ilyen sárgás keveréke, de az a gond, hogy ha visszamegy a víz, tehát amikor apály van, akkor mindenhol már kilátszanak a kövek, meg akkor már kezdődik az iszapos rész. Tehát mondhatjuk azt, hogy mondjuk így úszni, vagy fürdőzni inkább csak dagályban tudtunk, de ott sem volt az a kristálytiszta a víz. Talán egyedül Phuketnek a nyugati oldala, az Indiai-óceán felüli oldala volt talán olyan, amikor már beljebb mentem 3-4 méter mélységben, hogy mondjuk le lehetett látni a lábamig. Tehát ott láttam a lábam, máshol sehol. Tehát aki arra vágyik, hogy ilyen nagyon tiszta, türkiszkék, kristálytiszta óceánban fürdőzzön, az ne Tájföldet válassza. Megyünk még tovább, és benne lesz még ugye Malajzia, Langkawi, illetve Bali, illetve még Gili. Tehát tudok majd referálni, hogy mi volt a különbség azokhoz a helyekhez képest. Összefoglalva, Tájföldnek a flórája jobban tetszett, a partok azok nem annyira szépek, az élet pedig körülbelül 25-30%-kal drágább, mint Vietnám.